A tengerek mélye hosszú évszázadok óta őrzi titkát. Egyesek úgy tartják, rideg zord helyez, ahol a legkülönösebb teremtmények élnek. Mások azt mondják, igazi börtön a legveszélyesebb száműzötteknek. A legenda szerint az egyetlen esély a menekülésre egy maszk, amelyet minden mélytengeri lény szeretne megkaparintani. Azt mondják, ezért a maszkért bárki kész megküzdeni, hogy akár élete árán is megszerezze. Csak egy módja van, hogy megtudd az igazságot. Ha saját szemeddel látod. És amikor azt hinnéd, már mindent tudsz a mélység világáról, amikor azt gondolod, hogy már nem érhet meglepetés, a bajok akkor kezdődnek csak igazán. A Bionicle bemutatja Barraki, merülj a mélybe!